Veszélyeztetett fajok. Kihalóban lévő állatok. Megpecsételődött a sorsuk. Vagy még megmenthetőek? Senki sem tudja. De ők megtesznek minden tőlük telhetőt. Fejjel a fajnak. Előfordulása, meleg vackok, kipárnázott helyek. Foglalkozása, az ember legjobb barátja. Neve Jeromos. Előfordulási helye Magyarország, Budapest. Foglalkozása természettudós. Neve Csányi Vilmos. Vilmos és Jeromos. Reggel akkor kezdődik Jeromos számára, amikor a feleségem a redőnyöket felhúzza. És akkor figyeli a Jeromos, hogy hogyan isszuk a reggeli kávét. Amint elkezdünk öltözni, akkor apró vakkantásokkal serkent mindenkit, hogy minél rövidebbre fogjuk az öltözködést, és aztán vágtat az előszobába, ahol a póráza van, és nagy lelkesen akkor nekivágunk a reggeli sétának. A póráz Jeromos szemében nem jelent kötöttséget. Sokkal inkább valami jót, sétát, szabadságot, izgalmat jelképez. Pedig ha jobban belegondolunk, egy városi séta alkalmával a kutyának ezernyi szabályhoz kell igazodnia. Ez azonban Jeromosnak legalábbis egyáltalán nem esik nehezére. A közösségbe kerülő kutya az tulajdonképpen egy mesterséges állat, amelyet több tízezer év alatt nemesített ki az ember állandó válogatással, és ma képes arra, hogy a közösségben úgy viselkedjen, mint egy ember. Jeromos gazdája Csányi Vilmos akadémikus. Egy kíváncsi kutatóelme, akit évtizedek óta foglalkoztat a kutyák és az emberek közt kialakult különleges kapcsolat. Ha vidámak vagyunk, akkor a kutya is könnyen vidám lesz, és játékos. Ha szomorúak vagyunk, akkor a kutya ezt megérzi, és ő is szomorú, és próbál bennünket vigasztalni. Képes az érzelmeit összehangolni a gazdával és a közösséggel. Ez egy emberi tulajdonság. Csányi Vilmos 1994-ben alapította meg az etológia tanszéket, az első olyan kutatócsoportot a világon, ami a kutya és ember közötti kapcsolatot kezdte behatóan tanulmányozni. Csányi Vilmos alapfeltevése az volt, hogy a kutya lételeme a család, és ha kíváncsiak vagyunk a kutyára, ne szakítsuk ki ebből a természetes közegből, hanem vizsgáljuk a kettőt együtt. Világossá vált, hogy a kutya szociális intelligenciája, az, hogy kiismeri magát az emberi közösségben, annak a legfontosabb elemei olyan apró dolgok, amivel eddig senki nem törődött. Hová néz szívesen egy kutya? Mi érdekli? A kutatások arra engednek következtetni, hogy a családban élő kutya figyelmét nagyrészt az ember mozdulatai, cselekedetei, az ember tekintetének keresése tölti ki. Még ha ez nem is látszik mindig, a kutya folyamatosan figyel bennünket, és próbálja kitalálni a következő lépésünket. A kutya imádja az embert. A figyelmek központjában van. Ezek ember tulajdonságok, amelyeket azért vett át a kutya a háziasítás során, hogy jól tudjon alkalmazkodni ahhoz a élőhelyhez, amit úgy hívunk, hogy emberi közösség. Több ezer évvel ezelőtt az ember a vadon élő farkasok közül kiválasztott néhány példányt. Ezek az állatok lettek a mai kutyák ősei. Vajon milyenek voltak ők? Amikor kezdetét vette a háziasítás, a kutya ősei nem sokban különböztek a farkasoktól. Olyanok lehettek, mint azok a farkasok, amelyeket az etológia tanszék munkatársai kézzel neveltek fel. Szelídek, de mégsem kutyák. Sok ezer évbe telt, mire a kutya olyanná vált, amilyennek ma ismerjük. Ennyi idő alatt sok minden megváltozik. A farkasból kutya lett, és ezzel párhuzamosan az ősember is átalakult a mai emberré. De vajon ismerjük-e magunkat eléggé? Ha nem vagyunk biztosak benne, kérdezzük csak meg a kutyákat. Ők mindenki másnál jobban ismernek bennünket.